Brian Tracy nemzetközileg elismert előadó, tréner, tanácsadó és számos nagy sikerű könyv szerzője. A nehezebb utat választotta, amikor kimaradt a középiskolából, és néhány évig kétkezi munkával kereste a kenyerét. 20-as évei közepén üzletkötőként kezdett dolgozni, és évről évre lépegetett felfelé a vállalati ranglétrán. Minden általa felelhető ötletet, módszert és technikát beültetett a saját gyakorlatába, és az évek során felküzdötte magát egy több százmillió dolláros nagyvállalat ügyvezető igazgatói székébe. 1981-ben kezdte el másoknak is megtanítani a siker alapelveit. Kezdetben az Amerikai Egyesült Államokban tartott előadásokat és szemináriumokat. Ma már a világ 60 országában 38 nyelven olvassák és hallgatják a könyveit és az előadásait. Több mint 50 könyve és 500-nál is több hanganyaga és videóanyaga kapható világszerte. Brian boldog házasságban él, és 4 gyermek büszke édesapja. Brian Tracy vagyok, és az Önbizalom hatalma című 6 részes előadássorozatom első előadását hallod. Megtanulhatod, hogyan tehetsz szert önbizalomra, bátorságra és megingathatatlan eltökéltségre életed minden területén. Megtanulod a félelem szikrája nélkül megközelíteni életed legnagyobb kihívásait és lehetőségeit is, abban a szilárd meggyőződésben, hogy bármit képes vagy véghez vinni, amire csak elhatározod magad. Jómagam több mint 25 esztendeje tanulmányozom a sikeres férfiakat és nőket, a ma közös jellemvonásaik és tulajdonságaik után kutatva, melyek lehetővé tették számukra, hogy az átlag embernél oly sokkal többet érjenek el. Több ezer könyvet, újságcikket és tanulmányt olvastam el a sikerről, és végül arra a következtetésre jutottam, hogy a siker alapvető feltétele az élet valamennyi területén az önbizalom. Minden olyan férfiról és nőről, aki valaha is átlagon felüli eredményeket ért el, kiderült, hogy az átlagembernél jóval szilárdabb önbizalommal rendelkezik. Ha sikerül addig a pontig fejleszteni személyiségedet, ahol önmagadba vetett hited oly erőssé válik, hogy bizton tudod, jóformán bármit képes vagy véghez vinni, amire igazán vágysz, határtalan lehetőségek nyílnak meg előtted. Nemrégiben egy asszony, aki meghallgatta egyik műsoromat, hozzám intézett levelében elmesélte, hogy a hangfelvétel egyik sora egész életszemléletét megváltoztatta. Egy egyszerű kérdésről van szó, mely így hangzik. Mi volna az a bizonyos nagy álom, amelyben mernél hinni, ha biztosan tudnád, hogy nem vallhatsz vele kudarcot? Amint az asszony újra meg újra feltette magának egy kérdést, drámai mértékben kiszélesedett a lehetőségei szemhatára. Egyszerre világosan meglátta, mi szeretne lenni, mit kíván megtenni és megszerezni életében, és ezzel egyidejűleg ráeszmélt, hogy vágyai megvalósításának egyedüli akadálya a félelem és a kétkedés a tulajdonképességeiben. Te mit csinálnál másként, ha bármely vállalkozásodban csalhatatlanul szavatolnák a sikert? Mi történne, ha valamely felsőbb erő felruházna a kellő hatalommal, mely révén bármely magad elé tűzött célt megvalósíthatnál? Másképpen fogalmazva, mihez fognál, ha az égvilágon senkitől és semmitől se félnél, és úgy éreznéd, hogy teljesen szabadon cselekedhetsz bármely területen a saját legfőbb érdekedet szem előtt tartva? Kétségtelen tény, hogy ha szert tennél a rendíthetetlen önbizalom tulajdonságára, egész világod gyökeresen megváltozna. Ha szilárdabban megbíznál önmagadban és a képességeidben, nagyobb célokat tűznél magad elé, nagyra törőbb terveket szőnél, és olyan jelentős eredmények elérése mellett köteleznéd el magad, amelyekről ma legfeljebb álmodni mersz. Megtennél bármely szükséges lépést annak érdekében, hogy többet keress, és magasabb életszínvonalat teremts magadnak. Nagyobb házra, jobb kocsira, elegánsabb ruhákra és egzotikusabb nyaralásokra vetnél szemet. Örömest elhalmoznád minden földi jóval családtagjaidat és a hozzád közel állókat. Azzal foglalkoznál, amihez igazán húz a szíved, és nem volnál hajlandó alkalmazkodni senki más kívánságaihoz vagy vélekedéseihez. A saját fogalmaid szerint határoznád meg az életed, melynek minden napján következetesen a saját vágyaidat követnéd, nem mások kívánságait.
Több önbizalommal egészen más emberként viselkednél karriered és munkahelyi életed minden aspektusában. Bármikor eldönthetnéd, hogy előléptetésért folyamodsz, vagy fizetésemelést kérsz, mi több, hogy másik munkahelyet keresel, másik céghez, vagy akár másik üzletágban nyergelsz át. Egy pillanat késlekedés nélkül megtennél minden szükségeset annak érdekében, hogy a gyorsítósávba válts karrieredben. Ha az értékesítésben dolgozol, több potenciális vevőt keresnél meg, hatásosabb és erőteljesebb prezentációkat tartanál, gyakrabban jutnál el a zárásig, és persze több üzletet kötnél. Ha vezető vagy, megszerveznéd és átszerveznéd emberi és anyagi erőforrásaidat, hogy megteremtsd a számodra ideális munkakörnyezetet, ahelyett, hogy szüntelen megalkuvások közepette igyekszel egy sereg különböző ember kedvében járni. Több önbizalommal merészebb lennél, és jobban szabadjára engednéd a képzelőerődet. Kreatívabb volnál, és hajlamosabb arra, hogy új és eredeti elgondolásokkal és eljárásmódokkal kísérletezz. Kész volnál fontolóra venni szokatlan és kockázatos választási lehetőségeket, és bármikor szívvel, lélekkel elköteleznéd magad olyan projektek mellett, melyek jelenleg elméd rejtett zugaiban porosodnak. Ha határtalan önbizalommal rendelkeznél, nagyobb befolyással bírnál, népszerűbb volnál mások körében, és könnyebben meg tudnád győzni az embereket. Derűsebb lennél, megnyerőbben viselkednél, és bármerre járnál is, mindenütt szívesen látnának. Bátran szót emelnél, és nyíltan kimondanád, ami a szíveden fekszik másokkal folytatott érintkezésedben, s aki csak ismerne, mindenki tisztelne, csodálna, és igyekezne a kegyeidbe férkőzni. Az elismerés és a felelősségteljes megbízások csak úgy áradnának hozzád, hiszen az emberek szilárdan meg lennének győződve arról, hogy képes vagy mindent megtenni, ami az adott feladat elvégzéséhez szükséges. Megnyílnának előtted a tekintélyes és magas pozíciók, és az emberek olyan kedvező alkalmakkal és lehetőségekkel keresnének meg, amilyeneket jelenleg el sem tudsz képzelni. Több önbizalommal eredményesebben tudnád kezelni az elkerülhetetlen problémákat és nehézségeket, melyek a mindennapi életben óhatatlanul felmerülnek. A hatékony megoldások fogalmaiban gondolkodnál, és szüntelenül azon járna az eszed, hogyan fordíthatnál leginkább javadra egy-egy élethelyzetet. Csak kacagnál azokon a megpróbáltatásokon, melyek a legtöbb embert elcsüggesztenék, és a kudarc kapujában is fülön csípnéd a sikert. A hamuból is kikaparnád magadnak a gesztenyét, legyőzhetetlennek és verhetetlennek éreznéd magad. Szilárdabb önbizalom birtokában sokkal eredményesebben kezelnéd a problémás embereket és élethelyzeteket. Javulna a tárgyalóképességed, és sokkal előnyösebb árakat, feltételeket és kikötéseket alkudnál ki mindenre, amit csak adsz és veszel. Ha több önbizalmad lenne és megingathatatlanul hinnél magadban, egyszerűen nem ismernél lehetetlent. És ami a legfontosabb, fantasztikusan éreznéd magad a bőrödben. Mindennapjaid valamennyi aspektusa őszinte boldogsággal töltene el, hiszen mélyen legbelül jól tudnád, hogy képes vagy bármilyen szükséges lépést megtenni, és bármely lényeges változtatást foganatosítani annak biztosítására, hogy az életed pontosan a vágyaidnak megfelelően alakuljon. Áthatna a felemelő tudat, hogy a kezedben tartod a dolgok irányítását, ami a boldogság, az elégedettség és a maximális teljesítmény alapvető követelménye. Sorsod urának és lelked kapitányának tekintenéd magad. Ha határtalan önbizalommal rendelkeznél, úgy éreznéd, hogy teljesen önállóan, kényed-kedved szerint formálod életedet. Az erő, hatalom és céltudatosság érzése töltene el, s pozitív szellemi hozzáállással viszonyulnál saját magadhoz, életed valamennyi szereplőjéhez és minden tevékenységedhez. A megingathatatlan önbizalom birtokában kétségkívül kivételes emberi lény volnál. Az emberi lényeket igen gyakran gyötrik kétségek a saját képességeikkel kapcsolatban, illetve félelmek minden elképesztő dologtól, kivált kép az ismeretlentől. Abraham Maslow pszichológus szerint az emberi faj története olyan férfiakról és nőkről szól, akik értékükön alul kótyavetyélik el magukat. Az emberek túlnyomó többsége hajlamos hátrányára összehasonlítani magát másokkal. Leragadnak saját gyengéiknél és korlátaiknál, és végül sokkal kevesebbel is megelégszenek, mint amire valóban képesek lennének.
Az átlagember csak vegetál nap-nap után, ahelyett, hogy az önbecsülés, önérzet és személyes büszkeség magas szintjein tevékenykedne. De ha az önbizalom és a vele járó önbecsülés olyan kívánatos tulajdonságok, akkor miért olyan ritka a kellőképpen magabiztos ember, aki képes megteremteni magának a lehetőségeihez mért életformát? Ennek ezernyi oka van. A legcsodálatosabb felfedezés e témában mindenesetre az, hogy az önbizalom egy gyakorlással remekül eltanulható szellemi tulajdonság. És lévén tanulható, az önbizalmat kellő módszerességgel bárki megszerezheti, és idővel mind jobban megszilárdíthatja, aki követi az előadás útmutatásait. A jó hír az, hogy mindenki rendelkezik bizonyos mennyiségű önbizalommal. Egyes területeken többel, másokon kevesebbel. És erről az alapról kiindulva te is képes vagy addig a pontig felfejleszteni magad, hogy megingathatatlan önbizalommal tevékenykedhess életed valamennyi számodra fontos területén. Az életünket irányító törvények talán legfontosabbikát Arisztotelész fogalmazta meg időszámításunk előtt 350 körül. Az okság elvével az emberi történelem során először nyilatkoztatta ki, hogy a rend által kormányzott világmindenségben élünk, melyben minden történésnek megvan a maga oka. Mindennapjainkban az ok és okozat törvényének szoktuk nevezni ezt az elvet, és gyakran utalunk rá az emberi sorsunkat megszabó vastörvényként is. Az ok és okozat törvénye könnyen foglyul ejthet minket egy magunk emelte börtöncellában, de épp úgy le is törheti bilincseinket és teljes szabadságot biztosíthat nekünk, attól függően, hogy miként használjuk fel. Az okság törvénye épp oly semleges, akár a tömegvonzásé. Az ok és okozat eme törvénye, mely egyszerre nyilvánul meg a fizikai és szellemi síkon, kimondja, hogy életünkben minden egyes következményhez egy konkrét ok, vagy az okok láncolata vezet. Ha életünk bármely következményként előálló tényezőjéből, amilyen például a pénz vagy a siker, többre vágyunk, vissza kell vezetnünk e tényezőt a kiváltó okáig, és eme ok megismétlésével többet idézhetünk elő a következményből. Ha az értékesítésben vagy az üzleti világban dolgozunk, és sikereket könyvelhetünk el, e sikerek ama konkrét módszerekre vezethetők vissza, melyekkel kivívtuk őket. Már most e módszerek ismételt alkalmazásával újra részünk lehet a kedvező következményekben. Az ok és okozat törvénye azt is kimondja, hogy az életünkben mutatkozó bármely nem kívánatos következményt, legyen bár szó túlsúlyról, tőkehiányról, kapcsolatkezelési problémákról vagy negatív üzleti feltételekről, visszavezethetjük a kiváltó okáig, és eme okok kiküszöbölésével vagy megváltoztatásával képesek vagyunk másféle következményeket vagy eredményeket elérni. Az ok és okozat törvénye olyan egyszerű és kézenfekvő, hogy senki sem vonja komolyan kétségbe. Egyértelműen olyan világban és világmindenségben élünk, melyet nem a véletlen, hanem bizonyos törvények irányítanak. Minden jó okkal történik. Sem a siker, sem a kudarc, nem a vakszerencse műve. Megvan a maguk konkrét oka, és ha megismételjük eme okokat, akkor ugyanazokat a következményeket idézzük elő, függetlenül attól, hogy kik vagyunk. A világ már csak így működik. A világ teli van olyan emberekkel, akik nem elégedettek az általuk elért eredményekkel, ám továbbra is csak ugyanazokat a módszereket követik, ugyanazokat a gondolatokat táplálják magukban, ugyanazokat a dolgokat mondogatják és ugyanazokat a lépéseket teszik meg nap-nap után, aztán pedig csodálkoznak, hogy ugyanazokkal a negatív következményekkel szembesülnek. Einstein meghatározása szerint az esztelen ember olyas valaki, aki továbbra is ugyanazt csinálja, és mégis másmilyen eredményeket vár. Ez bizony teljes képtelenség. Az ok és okozat törvénye csorbítatlanul érvényesül önbizalom szintünk esetében is. Az emberi történelemben és a saját környezetünkben is egyaránt számos példáját láthatjuk a ma kivételesen szilárd önbizalommal rendelkező férfiaknak és nőknek, akik idővel rendkívüli eredményeket értek el. E kiváló emberek életét és történetét tanulmányozva úgy találjuk, hogy néhányuk már eleve azzal a sziklaszilárd önbizalommal indult el útján, amelyet még a szüleitől tanult el kisgyermekkorában. A legtöbbjük azonban ugyanúgy lépett ki az életbe, ahogyan mi mindnyájan, a kisebbrendűség és az értéktelenség mélyen gyökerező érzéseivel.
A kártékony kritika, a szeretethiány és egyéb hibák következtében, melyeket a szüleink kisgyermekkorunkban a nevelésünkben elkövetnek, csorbult önbecsüléssel, alacsony önbizalomszinttel és azzal az érzéssel cseperedünk fel, hogy másokkal összehasonlítva nem vagyunk elég jók. Jelenleg is rengeteg ingatag önbecsülésű ember dolgozik rendkívül keményen a külvilágban a siker eléréséért. Amikor azonban valóban elérik az áhított sikert, mélyen legbelül szélhámosnak érzik magukat. Ez az úgynevezett sikertől való félelem valójában saját értéktelenségünk érzésének megnyilvánulása, melytől a jelek szerint képtelenek vagyunk megszabadulni, bármilyen ragyogó eredményeket mutassunk is fel. Az emberek csupán arra vágynak minden másnál erősebben, hogy igazán jól érezhessék magukat a bőrükben. Mindnyájan boldogok és pozitív hozzáállásúak szeretnénk lenni, és az elégedettség érzetére törekszünk. És persze mindenek felett sóvárgunk a lelki nyugalom után, márpedig az ember csak is akkor élvezheti a lelki nyugalom örömeit, ha bizonyos benne, hogy képes eredményesen eleget tenni az élete valamennyi követelményének, a családjának, a barátainak, a munkájának, az ügyfeleinek, a társadalmi kötelezettségeinek és mindama egyéb tevékenységeknek, melyekben érdekelt. Az ok és okozat törvénye kimondja, hogy ha a sziklaszilárd önbizalom következményét szeretnénk élvezni, csupán annyit kell tennünk, hogy komolyan elkezdünk foglalkozni a kiváltó okaival. Ha rájövünk, mire is gondolnak, mit mondanak és tesznek más rendkívül magabiztos férfiak és nők, majd híven követjük a példájukat, akkor végül ugyanazokat az eredményeket fogjuk kapni, ugyanúgy érezzük majd magunkat, és mi is ellenállhatatlanná válunk. A pszichológia egyik alapelve a kibontakozás törvénye, mely egyszerűen azt mondja ki, hogy minden egyes ember a szüntelen kibontakozás, avagy fejlődés és gyarapodás folyamatán megy keresztül uralkodó gondolatai irányában. A tested is a folyamatos kibontakozás állapotában van. A sejtek pusztulásának és újratermelődésének normális ütemét alapul véve, a tested minden 7 esztendőben teljes egészében megújul. Míg testi fejlődésed és kibontakozásod a szervezetedbe bevitt tápláléknak köszönhetően megy végbe, addig szellemi fejlődésedet és kibontakozásodat javarészt az elmédbe plántált gondolatok határozzák meg. Amin elég sokáig és keményen töröd a fejed, az előbb-utóbb részévé válik szellemi folyamataidnak, és kifejti hatását és befolyását hozzáállásodra és viselkedésedre. Az összpontosítás törvénye kimondja, hogy amire a figyelmed tartósan irányul, az szárba szökken a valóságodban. Minél tovább időznek gondolataid ama személyi kiléténél és tulajdonságainál, akivé válni szeretnél, annál mélyebben elülteted a képet tudatalattidban, hogy ott alakítani kezdje fejlődési folyamatodat. Amire rendszeresen gondolsz, az előbb-utóbb szerves részévé válik jellemednek és személyiségednek. Ebben az értelemben az életedben mindent magadnak köszönhetsz. Ama gondolatok következtében váltál mai önmagaddá, és tartasz ma ott, ahol tartasz, melyeket te magad engedtél meggyökerezni az elmédben. Amire az elmúlt hónapokban és években a figyelmed irányult, azzá alakítottad önmagad, és így a jelen pillanatban mindene gondolatok eredője vagy. És miután a múltbéli gondolataiddal létrehoztad mai önmagadat, ez az alkotó folyamat jelenleg is minden egyes gondolattal tovább zajlik, ami csak megfogant benned. Mivel ez az élet egyik szükségszerű ténye, a legokosabban akkor jársz el, ha következetesen olyan gondolatokat táplálsz az elmédben, melyek egybeesnek személyfejlődésed kívánt irányával. Az egész emberi történelem egyik legmélyrehatóbb felfedezése így hangzik. A gondolat teremtő erővel bír. Amilyen a gondolat, úgy szabja meg sorsodat. A hasonló hasonlót szül. A fejedben megfogant képzetek alakítják valóságodat. Vagyis tényleg olyan emberré válsz, amilyen gondolatokat az időd nagy részében forgatsz elmédben. Nem fordulhat elő, hogy bizonyos fajta gondolatokat táplálsz, és merőben másfajta tapasztalatokat élsz át. Ha tehát megingathatatlan önbizalomra kívánsz szert tenni, első lépésként teljes mértékben, maradéktalanul, módszeresen és céltudatosan ellenőrzésed alá kell vonnod tudatos elmédet. Fegyelmezetten rá kell nevelned magad, hogy csak a számodra kívánatos dolgokra gondolj, és eltökélten kirekezd elmédből mindazt, amitől félsz. Az élet egésze belülről kifelé haladva zajlik,
A megfelelés törvénye, mely talán az egyik legfontosabb az összes szellemi törvény közül, kimondja, hogy külvilágod mindenkor benső világod tükörképe lesz. Amit a környezetedben látsz, az nagyrészt a benned zajló folyamatok kivetülése. Szükségszerű tény, hogy amit az ember a külvilágban tapasztal, kevés kivételtől eltekintve, az pontosan megfelel a benső világában zajló folyamatoknak, melyekkel csak ritkán van tisztában. Ez nem is lehet másként. A valódi boldogság és siker abból fakad, ha a létedet irányító törvényekkel harmóniában éled az életed. Jól lehet, törvények működése észrevétlen. Ha megszeged őket, épp úgy magad látod kárát, mintha a szintén láthatatlan tömegvonzás törvényét sértenéd meg. Azok a boldog emberek, akik követik a természet törvényeit, engedelmeskednek nekik, s életüket velük összhangban élik. Ha a külvilágban magabiztosan akarsz fellépni, először benső világodban kell eljutnod a teljes önazonosságig. Az önbizalom alapja az, ha legbenső értékeiddel és elveiddel összhangban élsz, és legmagasabb törekvéseiddel harmóniában gondolkodsz és cselekszel. Azok a férfiak és nők rendelkeznek igazán sziklaszilárd önbizalommal, akik egész világosan tisztában vannak vele, hogy szerintük mi helyes és jó és érdemleges, és akik ezekkel az értékekkel összhangban élik az életüket. Ezeknek az embereknek minden szavában és cselekedetében a lelkük mélyéről fakadó meggyőződéseik jutnak kifejezésre. Ha egész világod darabjaira hullik is, míg tudod, hogy a helyes úton jársz, addig a mélységes lelki nyugalom érzése fog eltölteni, mely magabiztos és öntudatos hozzáállásban fog megnyilvánulni bármely élethelyzetben. Életedben számos hullámhegy és hullámvölgy követi majd egymást, ám a legfontosabb mindenkor az, hogy maradj hű magadhoz. Ekkor Shakespeare szavaival élve, áll, máshoz se lész. Amennyiben magas szintre kívánod fejleszteni önbizalmadat, és kiemelkedő emberi lénnyé akarsz válni, kiindulásként számba kell venned, és meg kell határoznod az értékrendedet. A közelmúltban egy igen sikeres vállalat országos értékesítési hálózatának mintegy 150 tagja előtt szólaltam fel. A konferencia valamennyi résztvevője figyelemreméltóan pozitív hozzáállásúnak és lelkesnek tűnt, és a kiválóság különleges légköre lengte körül őket. Amikor ezt meg is jegyeztem, a vállalat elnöke megmutatta nekem az értékkódexet, amelyet a felső vezetők dolgoztak ki a cég működésének megkezdése előtt. Az értékek és elvek eme kétoldalas felsorolását mindenki megkapta a cégnél, amikor munkába állt. A későbbiekben a két oldalt műanyaggal bevont kártyákra tömörítették össze, melyeket a munkatársak akár a pénztárcájukban is magukkal hordhattak. Az elnök elmesélt nekem egy érdekes történetet. Elmondta, hogy valahányszor a cég munkatársai valamiféle döntésen vitáznak, előhúzzák a vállalat értékrendjét összegző kártyát, végigmennek az egyes értékeken, és sorra mindegyikkel megpróbálják összeegyeztetni az előttük álló különféle választási lehetőségeket. Így bármilyen döntést is hoznak végül, az kétség kívül mindig kiállja a vállalati értékrend próbáját. Egy közelmúltban megjelent 25 esztendő üzleti történetét átfogó tanulmány készítői úgy találták, hogy az egészen világos, írásba foglalt és minden munkatárs által elfogadott értékrenddel rendelkező vállalatok átlagosan 700%-kal több nyereséget termeltek negyed század folyamán, mint ugyanazon üzletágak más cégei, melyek nem fogalmaztak meg írott értékkódexet. A világos értékrenddel rendelkező egyének és társaságok személyes és gazdasági eredményei az esetek túlnyomó többségében sokkal magasabb rendűek azon cégekénél és egyénekénél, amelyeknek, illetve akiknek az értékei tisztázatlanok vagy bizonytalanok. A szilárdabb önbizalom és a személyes kiválóság felé vezető utadon első lépésként az értékrendedet kell tisztáznod önmagaddal. Neked magadnak kell eldöntened, hogy milyen értékekben tudsz hinni. Mi az, amiért bármikor síkra szállsz, s ami még fontosabb, mi az, amit nem vagy hajlandó támogatni. Mely értékekért vagy hajlandó fáradozni, nagy árat fizetni, sőt, akár meghalni? Nagyra értékeled a családodat, az Istenedet, az egészségedet, a munkádat vagy karrieredet? Megbecsülöd az olyan eszméket, mint a szabadság, a függetlenség, az együttérzés a kevésbé szerencsésekkel, vagy éppen az élet tisztelete?
Hiszel a becsületben, az igazságban, az őszinteségben, a kemény munkában és a sikerben? Bármilyen értékeket is tartasz nagyra, vedd számba és vesd papírra őket. Hasznos gyakorlat felidézni magadban azokat a férfiakat és nőket, legyenek bár élők, avagy holtak, akiket a legjobban csodálsz. Melyek azok a tulajdonságok vagy jellemvonások, melyeket a legfontosabbnak tartasz ezekben az emberekben? Milyen tulajdonságokat próbálsz fellelni a barátaidban és ismerőseidben, amikor azon tanakodsz, érdemesebb, bizalmasabb viszonyt kialakítanod velük? Véleményed szerint melyek az üzleti és személyes kapcsolatok alapját képező leglényegesebb tulajdonságok, avagy értékek? És melyek a legfontosabb értékek számodra? Valahányszor egy stratégiai tervezési szemináriumot vezetek egy nagyvállalatnál, a cég felső vezetői mindig az integritást választják ki legfontosabb értékükként és az egész cég leglényegesebb szervezőelveként. Tapasztalatom szerint majd minden társaság az integritást határozza meg az egyik legfőbb szervezőelveként. A szótár szerint az integritás szó tisztességet, becsületességet, megvesztegethetetlenséget, csorbítatlan erkölcsiséget, makulátlanságot és gáncstalanságot jelent. Ezt az értéket bizony igencsak érdemes alapul választani. Az integritás tehát remek választás, ám valójában több egy értéknél. Az integritás az a szellemi tulajdonság, amely az összes többi választott érték megtartását biztosítja, vagy szavatolja. Nem teheted meg, hogy amikor kényelmesnek érzed, követsz egy bizonyos értéket, amikor azonban némi áldozatot kellene hoznod érte, nyomban sutba hajítod. Nem lehetsz egy kicsit önazonos, vagy teljesen az vagy egyáltalán nem. Értékeid megválasztásával világosan kinyilvánítod önmagad, és olykor mások előtt, hogyan fogod élni az életedet e pillanattól kezdve. Amikor meghatározol és szervezőelveid egyikévé emelsz egy bizonyos értéket, lényegében kijelented, hogy eme érték tekintetében többé nem ismersz megalkuvást. Jellemerőd, emberi kvalitásaid valódi mércéje pedig az, hogy mennyire ragaszkodsz a továbbiakban a személyesen általad kiválasztott értékekhez. A megingathatatlan önbizalom az értékeid melletti rendíthetetlen elkötelezettségből fakad. Ha mélyen legbelül tisztában vagy azzal, hogy sosem fogod áthágni legmagasabb vezérelveidet, akkor egész lényedet átjárja személyiséged erejének tudata, mely képessé tesz rá, hogy nyíltan, őszintén és csorbítatlan önbizalommal járj el emberéleted szinte minden szituációjában. Ha bármi nehézséged adódna értékei tisztázása során, nagyon hasznos gyakorlatnak bizonyulhat időt takarítani tulajdon nekrológod vagy gyászbeszéded megírására. E képzeletbeli nekrológ alapján megalkothatod magadban ama személy képét, akivé válni szeretnél, illetve azt a fajta értékrendet, melyet életedben követni kívánsz. Senki sem tökéletes, és mindnyájunknak sokat kell még tennünk azért, hogy legmagasabb rendű értékeinkkel összhangban éljük az életünket, ám nekrológod megfogalmazásának e gyakorlata önmagában is erőteljes befolyást fog gyakorolni ezt követő viselkedésedre. Tudatos és tudatalatti szinten egyaránt munkálkodni fog benned a késztetés, hogy mindinkább hasonlóvá válj ama személyhez életedben és cselekedeteidben, akit e végső búcsúztatás szövegében megrajzoltál. Munkád korán sem ér véget az értékeid meghatározásával. Ezután fontossági sorrendbe kell állítanod a kiválasztott értékeket. El kell döntened, mely értékek lényegesebbek és melyek kevésbé fontosak. Ha az egyes értékeket kis papírlapokra írtad volna fel, most pedig egy kivételével az összeset el kellene hajítanod, melyiket tartanád meg? Ez az egy lesz tehát a legfőbb érték, mely az összes többivel szemben elsőbbséget élvez. Melyik lenne vajon a második legfontosabb érték? És a harmadik, a negyedik, s a továbbiak? Értéksorrended rendkívüli fontossággal bír annak meghatározásában, hogy milyen ember vagy és milyen életet élsz. Ha számodra a család fontosabb az egészségnél vagy a munkánál, akkor szeretteid jólétéért mindenkor fel fogod áldozni saját testi-lelki egészségedet és karrieredet.
Amennyiben megváltozna az értékrended, és a munkád vagy az anyagi boldogulásod előkelőbb helyre kerülne, mint az egészség megőrzése, ez azt jelentené, hogy a munkahelyi előrejutásod oltárán készséggel feláldoznád az egészségedet. Jómagam nem egy olyan üzletembert ismertem, aki a munkahelyi sikert előbbre helyezte a családjánál értéksorrendjében. Amikor választaniuk kellett a kettő között, rendszeresen a karrierépítés mellett döntöttek a házastársuk és a gyerekeik társasága helyett. Ennek következtében aztán mind a házasságuk, mind a karrierjük súlyos válságba került. Úgy tűnik, az integritás, az önazonosság, azaz az értékeidhez való ragaszkodás elve univerzális törvény. Valahányszor bármi okból nem vagy önazonos, mintha valami hatalmas megtorló erő lépne működésbe, mely nem engedi, hogy megúszd a dolgot szárazon. A jelek szerint az integritás a sikeres emberi élet elengedhetetlen követelménye. Úgy tűnik, integritásunk megingása vagy értékrendünk megsértése nem csupán a vétekhez mért büntetést von maga után, legyen bár szó az üzleti, politikai vagy magánéletről, de a stressz szintjét is megemeli, s boldogtalanságot és felzaklatott lelkiállapotot idéz elő az egyén életében. Az igazsághoz híven élni azt jelenti, hogy sosem engeded beférkőzni életedbe a hazugságot. Azt jelenti, hogy mindig azt teszed és mondod, amit helyesnek és igaznak tartasz. Bármibe kerüljön is ez, és bármilyen rövidtávú előnyökről kelljen is lemondanod miatta. Az igazsághoz híven élni annyit jelent, hogy sosem színlelsz, és nem áltatod önmagad. Szembenézel az élettel, a kapcsolataiddal és a körülményeiddel, elfogadod őket a maguk valójában, és nem színezed ki őket a saját kívánságaidnak megfelelően. Az igazsághoz híven élni annyit jelent, hogy sosem maradsz meg egy olyan élethelyzetben, mely boldogtalanná tesz, vagy amelyet bármi okból kifolyólag helytelennek érzel önmagad számára. Az igazsághoz híven élni annyit jelent, hogy a lelki nyugalmat teszed legfőbb céloddá, és életed központi szervezőelvévé, és minden más célodat ezzel összhangban választod meg. Lelki nyugalmadat soha ne sodord veszélybe semmilyen okból, és senki kedvéért. Csak is olyasmit tégy és mondj, amit tökéletesen helyén valónak érzel, saját gondolataidat és érzéseidet maradéktalanul fogadd el, bármilyenek legyenek is, és módszeresen változtasd meg életed minden olyan elemét, mely feldúlja lelki nyugalmadat. Egyedül így tehetsz szert arra a magas szintű önbizalomra, mellyel az igazán kiemelkedő emberek rendelkeznek. Csak akkor érezheted magad remekül a bőrödben, és teheted csodálatosan harmonikussá valamennyi kapcsolatodat, ha mindenkor úgy cselekszel, hogy megbékélten élhess önmagaddal. A boldogság, a harmónia, az elégedettség és a szilárd önbizalom kulcsa az, hogy összhangban élj az értékeiddel. E megállapítás elvezet bennünket fejezetünk utolsó és mindközül talán legfontosabb pontjához, miszerint valódi értékeid kizárólag a tetteidben, a cselekedeteidben nyilvánulnak meg. Őszinte meggyőződéseid miben léte nyomban kiviláglik, mihelyt megfigyeled, mit teszel a döntéshozatalt igénylő élethelyzetekben. Valódi értékeid kiváltképp akkor mutatkoznak meg, amikor stressz helyzetbe kerülsz, és az ellentétes követelmények vagy kötelezettségek egyszerre két irányba húznak. Az adott élethelyzetben választott cselekedeteid elárulják, mely érték a legfontosabb számodra, s hogy egyáltalán rendelkezel-e világos értékrenddel. Nem az számít, hogy mit mondasz, miben reménykedsz, mit kívánsz és milyen szándékokat táplálsz magadban, egyedül csak az a fontos, hogy mit teszel. Az általad választott lépések csalhatatlanul megmutatják, hogy milyen ember vagy. Ha valaki kijelenti, hogy számára a család az első, majd amikor választania kell, hogy benn marad a munkahelyén túlórázni, vagy elmegy a gyerekei iskolai színi előadására, vagy sportmérkőzésére, a gyerekek szükségleteit a főnök szabta követelmények elé helyezi, akkor az illető olyan ember, aki a saját legfőbb értékeivel összhangban él. Mindnyájunkkal megesett már, hogy jelentős áldozatok árán is kiléptünk egy állásból vagy egy kapcsolatból, mert ez volt a helyes, ám bátor fájdalmas döntés, és alkalmasint te is emlékszel még rá, milyen fantasztikusan érezted magad elépésed eredményeképpen. Valahányszor egy magasabb rendű értékkel összhangban cselekszel, mindig remek érzést tölt el, és az önbizalmad az egekbe szárnyal.
Egész sor értékes vonást fejleszthetsz ki magadban, ama egyszerű módszerrel, hogy úgy teszel, mintha már is birtokában lennél ezeknek az értékeknek. Ha következetesen úgy viselkedsz, mintha már is bátor, együttérző és bizakodó ember volnál, könnyűszerrel szert tehetsz mindezekre a tulajdonságokra. Minél nagyobb beleéléssel játszod el szerepedet, kivált, ha stressz helyzetben mutatod-e tulajdonságokat, vagy olyan szituációkban, amikor szíved szerint valami más tennél vagy mondanál, annál hamarabb válnak ezek az értékes vonások lelki alkatod állandó és szerves részeivé. A súlyemelők hatalmas izmait a nehéz súlyzók ismételt emelgetése fejleszti ki. Minél nagyobb a súly, vagyis minél nagyobb ellenállást kell leküzdenie a súlyemelőnek, annál több vér árad a hajszál erejébe, és annál nagyobbra dagadnak az izmai. Az ellenállás eme elve szellemi fejlődésünkben is érvényesül. Elmeizmaid és különösen az önbizalom tulajdonságának, vagy szellemi muszkliának kifejlesztése során bátran felhasználhatod ezt az elvet a folyamat felgyorsítása érdekében. Valahányszor önuralmat gyakorolsz, és önfegyelmed révén ráveszed magad, hogy a helyes dolgot mondd ki, vagy tedd meg, kivált stressz helyzetben, ellenállást fejtesz ki természetes hajlamaiddal szemben. Ez az ellenállás súrlódást idéz elő. E súrlódás hőt termel. Márpedig, mint tudjuk, hő hatására az olvasztó tégelybe öntött vegyi anyagok szerkezete átalakul, új formát öltenek, átkristályosodnak. Valahányszor szellemi súrlódást idézel elő azáltal, hogy ellenállást fejtesz ki természetes hajlamaiddal szemben, és inkább azt teszed, amit helyesnek, igaznak és legmagasabb rendű elveiddel összeegyeztethetőnek ítélsz, kiváltképp egy nehéz élethelyzetben, e szellemi hő hatására értékeid is egy magasabb szintre kristályosodnak át, és idővel jellemed állandó alkotóelemeivé szilárdulnak. Az önbizalom alapja, a merészség és öntudatos fellépés fundamentuma, a rendíthetetlen belső szilárdság, amely az önazonos életből, vagyis abból ered, hogy önfegyelmed révén minden élethelyzetben legmagasabb rendű értékeiddel összhangban viselkedsz. Valahányszor így jársz el, derű és boldogság tölt el, és csodálatosan fogod érezni magad a bőrödben. Helyes viselkedés formáid teljességgel kikristályosodnak személyiségedben, és állandó alkotóelemeivé válnak annak a kivételes emberi lénynek, akivé lépésről lépésre alakulsz. Amint szert teszel a megingathatatlan önbizalomra, olyan lehetőségek fognak megnyílni előtted, amilyeneket jelenleg elképzelni sem tudsz. Módod lesz rá, hogy merészebb álmokat szőj, nagyobb célokat tűz ki magad elé, fontosabb kötelezettségeket vállalj, mint valaha korábban, és végre teljes szíveddel belevesd magad az életbe. Az önbizalom az a sarokkő, melyen a személyes teljesítmény épülete nyugszik. Amikor önbizalmad határtalanul áradóvá válik, teljesebben ki tudod majd bontakoztatni a bensődben rejlő lehetőségeket, mint bármely egyéb körülmények között. Arisztotelész több mint 2000 esztendeje így írt. A boldogság egy állapot. Ha önmagáért hajszoljuk, kisiklik a kezünk közül. Csak úgy érhetjük el, ha céltudatos tevékenységekbe bocsátkozunk. Arisztotelész megállapítása bizonyos tekintetben a közvetett erőfeszítés törvénye más megfogalmazásban. E törvény kimondja, hogy életünk majd minden értékére, a számunkra fontos embereket és érzelmi élményeket is beleértve, inkább közvetett, semmint közvetlen módon teszünk szert. Vagyis ezek az értékek rendszerint annak eredményeképpen jelennek meg életünkben, hogy valami mással foglalkozunk. Ha például közvetlenül önmagáért hajszoljuk a boldogságot, kicsúszik a kezünkből. Azonban, amikor buzgón belevetjük magunkat egy számunkra igazán fontos tevékenységbe, és kezdünk valódi előrelépést tenni álmaink és törekvéseink megvalósulása felé, akkor egyszerre azon kapjuk magunkat, hogy igazán boldogok vagyunk. A közvetett erőfeszítés törvénye az önbizalom esetében is érvényesül. Nem puszta vágyakozással juthatunk el az önbizalom magasabb szintjeire, hanem úgy, hogy mind magasabb eszményeket és célokat tűzünk magunk elé, és valósítunk meg. És amint lépésről lépésre haladva tudatosul bennünk, hogy egyre előrébb jutunk az életben, úgy válik egyre jobbá a közérzetünk is. Elárad bennünk az erő,
és úgy érezzük, hogy immár nagyobb kihívásokkal is képesek vagyunk szembenézni. A nagyobb célok felvállalásához szükséges önbizalomra úgy tehetünk szert, hogy energiáinkat kisebb célok sikeres megvalósítására fordítjuk. Lépésről lépésre haladva szilárdítjuk meg önbizalmunkat, egészen addig a pontig, amelyen már bármiféle kihívást nyugodt lélekkel elmerünk fogadni. Kétségtelen tény, hogy csak is úgy tehetsz szert egyre szilárdabb önbizalomra és erőteljesebb személyiségre, ha rászoksz, hogy mind nagyobb és nagyobb célokat tűz magad elé, és valósíts meg. Csak akkor hihetsz megingathatatlanul önmagadban, ha teljes bizonyossággal tudod, hogy bármit képes vagy elérni, amit kitűztél magad elé. A valódi önbizalom nem a vágyakozásból és reménykedésből, de még csak nem is a pozitív gondolkodásból fakad. A valódi önbizalom ama pozitív tudásból fakad, hogy képességeid latbavetésével el tudsz jutni jelenlegi helyzetedből a kívánt célig. E tudás pedig azon alapul, hogy újra meg újra bizonyítottál önmagadnak. Az önbizalom elméd egy állapota, egy hozzáállás, és e minőségében fontosabb a tényeknél. Mindazonáltal tényeken kell alapulnia, hogy ne önhittség legyen, hanem valódi önbizalom, melyre bízvás támaszkodhatsz bármiféle kutyaszorítóban. A te feladatod minden lehetséges eszköz felhasználásával szilárdan meggyőzni önmagad, hogy teljességgel ellenállhatatlan vagy, s hogy bármit el tudsz érni, amit csak felteszel magadban. Ha az önbizalom egy szellemi állapot, akkor szellemi elveken és törvényeken alapul, melyek közül a legfőbb így hangzik. A gondolat teremtő erővel bír. Nem az vagy, aminek gondolod magad, inkább az vagy, amit gondolsz magadban. Miközben módszeresen és tudatosan átalakítod az önmagaddal kapcsolatos gondolkodásod, külső valóságod is ennek megfelelő változáson megy keresztül. A gondolataid alakítják az életed, és nem utolsó sorban az önbizalomhoz való viszonyodat is. Céljaid eme szellemi törvények miatt bírnak oly nagy jelentőséggel, melyek következményei szükségszerűek és elkerülhetetlenek. Oly mértékben lehetsz boldog és sikeres, amennyire életedben és gondolkodásodban e törvényekhez alkalmazkodsz és összhangot alakítasz ki velük. Az első törvény, melyet a korábbiakban már megvitattunk, az ok és okozat törvénye. Ez az egyszerű törvény oly erőteljesen érvényesül, hogy szüntelenül emlékeztetned kell magad a hatásaira. A Biblia a vetés és aratás elveként tanítja ezt az alapvető törvényt, amikor kimondja, hogy amit vet az ember, azt aratja is. Különösképpen vonatkozik ez a gondolatokra. Ha pozitív, optimista és felemelő gondolatokat vetsz el elmédben, akkor pozitív, optimizmusra okot adó és felemelő eseményeket és tapasztalatokat fogsz aratni életedben. Ez nem is lehet másként. Ha világos eszményeket és célkitűzéseket vetsz elmédben, akkor egyértelmű eredményeket és jutalmakat fogsz aratni a külvilágban. Az ok és okozat törvényének szükségszerű következménye a vonzás törvénye. Ez az egyik legfontosabb olyan szellemi törvény, mely magyarázattal szolgál a veled történtekre, ugyanis kimondja, hogy a hasonló a hasonlót vonzza. Ez annyit jelent, hogy szükségképpen azokat az embereket, gondolatokat, körülményeket és lehetőségeket vonzod az életedbe, melyek összhangban állnak uralkodó gondolataiddal. Bármi járjon is az eszedben az idő nagy részében, azt vonzod az életedbe minden irányból. Ez az oka annak, hogy a homályos célkitűzések homályos eredményeket hoznak, a világos célok ellenben világos eredményekkel járnak. Mivel önbizalom szinted szorosan összefügg azzal, hogy mennyire érzed magad eredményesnek céljaid megvalósításában, nagyon fontos pontosan tisztában lenned azzal, hogy mire vágysz, és minden mást kizárnod a gondolataidból. Egy másik szellemi törvény, mely úgy szintén az ok és okozat törvényének szükségszerű folyamánya, a megfelelőség törvénye. Ez szerint külvilágod rendszerint megfelel a belső világodnak. Az egészséged, vagyoni helyzeted és emberi kapcsolataid külső valósága mindenkor az tárgyakkal kapcsolatban táplált gondolataid tükröződése lesz. Gondolataid világmindenséged leghatalmasabb erőforrásai. Egyszerre bírnak teremtő és okozó erővel, minden nap, minden egyes percében alakítják a körülötted lévő világot. Ahogyan Shakespeare mondotta, nincs se jó, se rossz, gondolkozás teszi azzá.
Az életed olyan, amilyenné a gondolataid alakítják. Egy további törvényt, mely befolyást gyakorol az életedre, az összpontosítás törvényének neveznek. Ez egy meghatározó jelentőségű elv önbizalmad megszilárdításának és megőrzésének szempontjából. Az összpontosítás törvénye, mint a korábbiakban már említettük, kimondja, hogy bárminél időzöl el huzamosan gondolatban, az előbb-utóbb megjelenik valóságodban. Ha egy bizonyos tárgyon jár az eszed, ha csak nála időznek gondolataid, az pontosan olyan, mintha rendszeresen öntöznél és trágyáznál egy magot. Az összpontosításnak köszönhetően e magocska gyorsabban növekszik tapasztalatvilágodban. Minél többet forognak gondolataid egy konkrét tárgy vagy célkitűzés körül, szellemi képességeid annál nagyobb hányadát szenteled ama bizonyos tárgy vagy cél valóra váltásának. Az összpontosítás törvénye ad magyarázatot arra, hogy miért jár kéz a kézben az egyetlen cél melletti rendíthetetlen elkötelezettség az igazán nagy emberi teljesítményekkel. Azért érhetnek el egészen hétköznapi emberek rendkívüli eredményeket, mert képesek figyelmüket mindennemű zavaró tényező kiküszöbölésével egyetlen tárgyra összpontosítani. Ez szellemi törvény egyenes következménye, hogyha egy átlagos képességekkel rendelkező átlagember összes szellemi képességét latba veti egyetlen célkitűzés elérése érdekében, gyakran sokkal többre jut, mint egy látszólag szerencsésebb adottságokkal rendelkező személy, aki szétforgácsolja energiáit, mert egyszerre több célkitűzést igyekszik megvalósítani, vagy ahogy nagyon gyakran megesik, egyetlen cél mellett sem képes elkötelezni magát. A felcserélhetőség törvénye kimondja, hogy tudatos elméd egyszerre csak egy gondolatot képes táplálni, legyen bár ez pozitív vagy negatív. A tudatos elmédben szüntelenül ott munkáló gondolatot azután előbb-utóbb a tudatalattid is elfogadja parancsként vagy utasításként. A továbbiakban a tudatalatti a többi szellemi törvénnyel összhangban a nap 24 órájában azon fog munkálkodni, hogy uralkodó gondolatodat vagy elképzelésedet valóra váltsa. Márpedig a tudatalattid szerfelett nagy hatalommal bír, lévén valamennyi érzelmed, meggyőződésed, értéked, attitűdöd és érzésed tárháza. Egész életed összes gondolata és érzése elraktározódott a tudatalattidban. A kívánt, megingathatatlan önbizalomra csak is úgy tehetsz szert, ha odalépsz elmeszámítógépedhez, és minden szükséges műveletet elvégzel annak érdekében, hogy az önbizalmat kitörölhetetlenül beprogramozd tudatalattid mélységeibe. Az utolsó szellemi törvény, mellyel a céltudatos, erős személyiség és az önbizalom kifejlesztése érdekében tisztában kell lenned, az érzelem törvénye. E törvény kimondja, hogy minden egyes döntés, amit hozol, minden gondolat, amelyet táplálsz magadban, minden lépés, melyet megteszel, valamiféle érzelmen alapul. A két elsődleges emóció pedig az érzelmek skálájának egyik végén a félelem, a másik végén pedig a vágy. Amikor egy erőteljes érzelmi töltést hordozó gondolatot táplálsz a tudatos elmédben, azt tudatalattid is egy-kettőre elfogadja. Ezután a tudatalatti összes szellemi képességedet mozgósítja, és elkezdi ezt a belülről fakadó gondolatot külső világod egy tapasztalatává vagy eredményévé alakítani. Minél erősebb az érzelem, vagyis minél nagyobb hatást gyakorol gondolataidra és tetteidre, annál gyorsabb lesz a tapasztalatvilágodban lezajló változás. Ha az érzelem elég erős, a változás akár azonnal is végbe mehet. Egyik barátom 30 esztendeje dohányzott. Váltig bizonygatta, hogy nem tud leszokni a cigarettáról, hiszen káros szokása olyan mélyen gyökerezik, egészen fiatal felnőtt koráig nyúlik vissza. Egy nap barátomnak mellkasi fájdalmai támadtak, felkereste hát az orvosát, aki egész sor vizsgálatot végzett el rajta. Amikor beérkeztek a vizsgálatok eredményei, az orvos leültette barátomat és közölte vele, hogy súlyos szívbetegségben szenved, s ha tovább folytatja a dohányzást, 6 hónapja van rá, hogy elbúcsúzzon az életétől. Samuel Johnson mondta egyszer, hogy ha valakit másnap akasztanak, az csudamód kitisztítja az illető elméjét. A halál gondolata olyan erős érzelmi töltéssel bírt barátom számára, hogy fogta a cigarettáját, kidobta az egész paklit a szemetesbe, és azóta sem gyújtott rá egyetlen egyszer sem. Ha pozitív szellemben, sziklaszilárdan meg vagy győződve arról,
hogy nagy sikerre rendeltettél az életben, és mindaddig a világon semmi sem akadályozhat meg téged a fantasztikus eredmények elérésében, míg teljes szívvel veted bele magad tevékenységeidbe, és tántoríthatatlanul törsz előre utadon a siker felé, akkor egy elsöprő természeti erőhöz válsz hasonlatossá. Hited mélysége és meggyőződésed szilárdsága drámai mértékben növeli személyiséged erejét. Ha valóban hiszel abbéli képességedben, hogy átütő sikert érj el, egyszerűen lehengerlő erőre teszel szert. Erre a fajta sziklaszilárd hitre, megingathatatlan önbizalomra az alábbi általam a 4 E-nek nevezett tulajdonságok kifejlesztésével tehet szert. Első. Egyértelműség. Határozd meg egészen pontosan, hogy mit kívánsz megvalósítani, és milyen fajta emberré szeretnél válni. Második. Eltökéltség. Táplálj bensődben rendíthetetlen hitet, hogy bármit képes vagy véghez vinni, amit felteszel magadban. Harmadik. Elkötelezettség. Határozd el, hogy minden szükséges lépést megteszel, és légy kész jó előre megfizetni minden elérni kívánt sikerárát. Negyedik. Eltántoríthatatlanság. Szánd el magad, hogy tántoríthatatlanul fogsz munkálkodni céljaid elérésén minden áldott nap, reggel, délután és éjjel, míg csak valóra nem váltod őket. Ha egyértelműen határozod meg célkitűzéseidet, és eltökélten, elkötelezetten és tántoríthatatlan lépésekkel indulsz meg feléjük, akkor semmi sem akadályozhat meg ama sziklaszilárd önbizalom megszerzésében, melynek révén az égvilágon minden lehetségessé válik számodra. A célok azért játszanak olyan jelentős szerepet önbizalmad megszilárdításában, mert egy-egy főbb életcél kitűzésével valamennyi szellemi törvényt munkára foghatod a saját érdekedben. És pedig olyan intenzíven, mintha egyszerre valamennyi teljesítményhajtóművedet begyújtottad volna. Az utánégető rendszereiket pedig a bensődben rejlő lehetőségek maradéktalan kihasználására állítottad volna be. Az egyértelmű célok megszabadítanak a véletlen befolyásától, vagyis attól az irányzattól, hogy életed eseményei véletlenszerűen és kiszámíthatatlanul következzenek be. A célok világos irányt szabnak életednek, és tudatosítják benned, hogy te magad alakítod a sorsodat. A célok az erő, a határozottság és az összefogottság érzetét keltik fel benned. Nekik köszönhetően úgy érzed, hogy az életedben bekövetkező események egytől egyig részei egy átgondolt tervnek, mely lépésről lépésre közelebb visz téged legmagasabb eszményeid megvalósításához. Abbéli képességed, hogy célokat tűz magad elé és terveket kovácsolja megvalósításukra, a siker kulcskészsége, melynek híján vajmi kevésre viheted. A rendszeres célkitűzés és megvalósítás alkalmasint fontosabb, mint bármely más készség, melyet valaha elsajátíthatsz. Az évek folyamán sok ezerszer voltam személyesen tanulja a célkitűzés elképesztő hatalmának tanítványaim életében. Nemrégiben egy országos egyesület 600 tagja előtt szólaltam fel éves kongresszusukon az arizóniai Phoenixben. E beszédben kihangsúlyoztam annak fontosságát, hogy pontosan írásba foglalják vágyaikat, majd szintén írásbeli terveket készítsenek megvalósításukra. Ez szombaton történt. Mintegy 5 nappal később, a rákövetkező csütörtökön a résztvevők egyike felhívta az irodámat, hogy elkérje a faxszámomat. Azt mondta, hogy haladéktalanul el akar nekem küldeni valamit, és nincs türelme kivárni, míg a postával eljut hozzám. A beérkező levélből egy valóban lenyűgöző történet bontakozott ki. Az illető azzal kezdte levelét, hogy kismilliószor győzködték már a célkitűzés fontosságáról, és hajlott rá, hogy elengedje a füle mellett a kongresszuson tartott beszédemet. Azonban éppen az ellenkezője történt. A kongresszust követően úgy döntött, hogy nekiül és komolyan összeírja céljait a következő évre. Levele további részében elmesélte, hogy vasárnap összeírt egy 10 tételből álló személyes és üzleti célkitűzéseket egyaránt tartalmazó listát, mely célokat a következő 12 hónap folyamán meg akarta valósítani. És ekkor jött a meglepetés. Már másnapra, azaz hétfőn 5 órára sikerült valóra váltania a 10 célból 5-öt. Alig tudta elhinni.
Gyorsan leírt még 5 célt, hogy ismét kikerekítse éves célkitűzés listáját 10 tételre, ám csütörtökre, amikor a szóban forgó levelet írta, ismét 5 tételt kipipálhatott 10 célkitűzésből álló új listájáról. Ez a férfi úgy érezte, hogy egyetlen hét leforgása alatt nagyobb előrehaladást tett a világos, írásba foglalt célkitűzések és tervek segítségével, mint az előző évben összesen. Egy asszony, aki éppen nehéz időszakon ment keresztül életében, melyet magánéleti, egészségügyi és anyagi problémák egyaránt súlyosbítottak, elhatározta, hogy nekiül és kitűz maga elé néhány új célt, illetve terveket kovácsol a nehézségei megoldására. Ennek eredményeképpen 1 éven belül kikeveredett egy pocsék párkapcsolatból, belépett az anonim alkoholistákhoz és abbahagyta az ivást, majd 20 kilót fogyott és megháromszorozta a jövedelmét, mely így meghaladta az évi $100,000. Ez az asszony egyértelműen az írásba foglalt célok hatalmának tulajdonította sikerét. Számtalan további tanúbizonysággal igazolhatnám, hogy milyen nagy hatalommal bírnak az írásba foglalt célkitűzések, hiszen hétről hétre kapok személyes és e-mailben továbbított beszámolókat a világ minden részéből. E fejezet végén meg is fogok osztani veled egy egyszerű célkitűzési technikát, melynek segítségével csúcs teljesítményre pörgetheted fel az életedet. Emlékszel még rá, amikor megállapítottam, hogy minden cselekedetedet vagy a félelem vagy a vágy motiválja? Mindig is a félelem volt és marad az emberiség és egyben az egyéni önbizalom legfőbb ellensége, hiszen ez az érzés minden más tényezőnél erőteljesebben húz vissza bennünket. A félelem legkülönbözőbb válfajai munkálnak bensőnkben öntudatlanul, hogy aláássák és elszabotálják legjobb szándékainkat és legvérmesebb reményeinket. Alkalmasint e sorok olvasása közben is gyötör téged valamilyen konkrét félelem, mely valamiféleképpen visszahúz. Bármit teszel is, a félelem mindig fel fogja ütni fejét életedben, és megkísér elgáncsolni. Olykor tudatosan jelentkezik majd észszerűsítések és ürügyek formájában, melyekkel tulajdon előrehaladásod szabotálod el, és akadályokat gördítesz a saját utadba. Máskor azon veszed majd észre magad, hogy kerülöd a célok kitűzését, és egyre azt hajtogatod magadban, én tisztában vagyok a céljaimmal, és semmi szükségem rá, hogy leírjam őket. Ez a tudatalattid üzenete, miszerint ha nem tűzöl magad elé egyértelmű célokat, nem is vallhatsz velük kudarcot. Ennyi erővel be is vallhatnád, mennyire nem bízol abban, hogy képes vagy a jelenlegi teljesítményszintednél jobbat nyújtani. A félelem gyakran jelentkezik halogatás képében, s ilyenkor már eleve vonakodsz céljaid írásba foglalásától. Elhatározod magadban, hogy majd a hétvégén, a szabadságod alatt vagy a nyár folyamán papírra veted a célkitűzéseidet és terveidet, pontosabban a távoli jövőben, amikor majd sikerül pár órát szakítanod rá. És így a felnőttek legalább 97%-ához hasonlóan sosem fogsz sort keríteni rá. Helyette elkezdesz észszerűsítéseket gyártani, és azt mondod magadban, végül is a helyzetemet tekintve ez úgysem változtatna semmit a dolgokon. Ha az önbizalom legfőbb ellensége a félelem, akkor az emberi teljesítmény fő kerékkötője a komfortzóna. A pszichológusok megállapították, hogy mindnyájan természettől fogva hajlamosak vagyunk belezökkenni egy kényelmes kerékvágásba, mind viselkedésünk, mind teljesítményünk terén, melyben különösebb erőfeszítés nélkül is könnyedén elboldogulhatunk, s aztán hajlamosak vagyunk megrekedni benne. Felhagyunk az iparkodással, elengedjük magunkat, és napról napra kialakítjuk magunkban azokat a szokásokat, melyek a szinten aluli teljesítményhez és a kudarchoz vezetnek. Sokkal kevesebbel beérjük, mint amire képesek volnánk. A komfortzónában az a szörnyű, hogy kezdetben kényelmi megfontolásokból indul ki, ám csak hamar elvezet az önelégültséghez. Az önelégültség végül unalomba torkollik, és felmerül bennünk a kérdés, hát ennyi az egész? Az életünk izgalmas kaland helyett az előző nap történtek unalmas ismétlődésévé laposodik. A komfortzónában időzve előbb-utóbb szükségképpen eljutsz az önelégültség és az unalom állomásain keresztül a kudarc élményekig és a boldogtalanságig. Az átlagember mélyen legbelül tisztában van vele, hogy lenyűgöző képességekkel érkezett a világra, tudja, hogy jelenlegi életénél valami jobbat érdemel.
Ahogyan a pszichológus Carl Rogers mondta egyszer, minden élőlényben ott munkál egy vele született késztetés a benne rejlő lehetőségek maradéktalan kibontakoztatására. Mindnyájunkat ösztökél odabent valami, egyfajta belső hang, mely szerint sokkal többek lehetnénk, több mindent megtehetnénk és megszerezhetnénk az életünkben. Ez az érzés benned is jelen van. A kiváló férfiaknak és nőknek sziklaszilárd meggyőződése, hogy azért jöttek-e világra, hogy valami igazán csodálatosat kezdjenek az életükkel. Lelki szemeik előtt egy szebb és jobb jövőképét látják, mely különb jelenlegi körülményeiknél. A személyes kiválóság azt jelenti, hogy az emberben ott él a rendeltetéstudat, és az a meggyőződés, hogy a lehetőségeinek egyedül a saját képzelőereje szabhat határt. Warren Bennis a Vezetők című könyvében beszámol egy tanulmányról, melyben vezetőket követtek nyomon 5 éven keresztül, s amelyből kiviláglik, hogy ezek az emberek tudatosan kerülték a komfortzónájukat, azáltal, hogy folyton egyre magasabb célokat tűztek ki maguk elé. Sosem engedték meg maguknak, hogy önelégültségbe süppedjenek, képességeiket a határukig feszítve éltek, és szüntelenül arra törekedtek, hogy még többet tegyenek, és még kiválóbb emberré váljanak. Ha megingathatatlan önbizalomra kívánsz szert tenni, vezetőként kell tekintened és gondolnod önmagadra, és ennek megfelelően kell viselkedned. A benned rejlő lehetőségek legvégső határáig kell kiterjesztened magad. Olyan célokat kell magad elé tűznöd, melyek a legjobbat hozzák ki belőled. Olyan eredmények elérésére kell törekedned, amelyek a kiváló mesterségbeli tudás és a csúcs teljesítmény megelégedettségével töltenek el. És mindez azzal kezdődik, hogy szépen leülsz egy jegyzettömb és egy toll társaságában. A célkitűzés kiinduló pontjaként le kell döntened minden szellemi korlátodat, és szabadjára kell engedned gondolataid, hadd kalandozzanak a lehetőségek egész világegyetemében. Mindenek előtt engedélyezned kell magadnak, hogy nagy álmokat szőj, és ezen közben pontosan meg kell határoznod, mire vágysz életed egyes területein és vetületeiben. Mielőtt megállapítanád, hogy mi az, ami lehetséges, mérd fel, hogy mi a helyes. Képzeld el, hogy gyakorlatilag bármivé lehetsz, bármit megtehetsz és megszerezhetsz, amire a szíved vágyik, épp csak pontosan tisztában kell lenned vágyad miben létével. Először is állíts össze egy álomlistát. Rövid időre képzeld el, hogy nincsenek előtted korlátok, vagyis mindenhez rendelkezel a kellő idővel, pénzzel, tudással, kapcsolatokkal, tapasztalattal és képzettséggel. Képzeld el, hogy minden lehetséges számodra, amit csak le tudsz írni. Emlékeztesd magad, hogy alkalmasint mindazt képes vagy valóra váltani, amit egyértelműen és kristálytisztán meghatározol és papírra vetsz, feltéve, hogy elég sokáig és eltökélten vágysz rá, és nem riadsz vissza semmiféle erőfeszítéstől vagy áldozattól. Nincsenek valószerűtlen célok, csak valószínűtlen időhatárok. Céljaid leírásának puszta cselekedete az egész világmindenséget munkára fogja az érdekedben, és valamennyi szellemi törvényt mozgósítja a megsegítésedre. Igazság szerint sokakkal megtörtént, hogy új év napján összeírták a célkitűzéseiket, majd félretették a listát és rá sem néztek év végéig, amikor meglepetten konstatálták, hogy céljaik 80%-a megvalósult, olykor a legcsodálatosabb úton módon. A nagyszabású és kihívást jelentő célok papírra vetése már önmagában is 3 kedvező eseményt idéz elő. Először is az én képed rögvest javulásnak indul, az önbizalmat pedig szilárdabbá válik. A célok kitűzése eleve önbizalmat igényel, és egyidejűleg erősíti is azt. Ha összeszeded a bátorságod, hogy írásba foglald őszinte vágyaidat, az már önmagában is pozitívan hat az én képedre és az önbecsülésedre. A puszta cselekvés hatására erősebb és kiválóbb képességekkel megáldott személyiségnek fogod érezni magad. Másodszor képessé válsz meríteni szellemi és érzelmi erőidből. A célkitűzés a szószoros értelmében kirobbanó testi-lelki energiákkal tölt fel. A szívverésed és a légzésed felgyorsul. A célkitűzés puszta cselekedete lényegéből fakadóan felvillanyozó. Ez egy kissé elcsépelten hangzik ugyan, de tény, hogy teljesen igaza volt annak az embernek, aki valaha így kiáltott fel. Tetterőnyista? Kéne egy lista! Ez így igaz. Ha listát készítesz célkitűzéseidről, olyan kirobbanó tetterő tölt el, mintha csak padlóig nyomtad volna a benned rejlő szellemi és fizikai képességek gázpedálját.
Ha pedig a céljaid listába szedését rendszeres napi tevékenységeddé teszed, elképesztő eredményekre számíthatsz. Harmadszor a puszta tény, hogy papírra vetetted célkitűzésed, drámai mértékben megnöveli annak valószínűségét, hogy valóban el fogod érni az adott célt. Elméd szerkezete már csak olyan, hogy amint fekete-fehéren leírsz valamely célkitűzést, papírra, nem a számítógép képernyőjére, azon nyomban mozgósított szellemi képességeidet a valóra váltása érdekében. A legfontosabb kérdés itt a következő. Mennyire hevesen áhítod az adott célt? Céljaid kitűzése során több szellemi gyakorlatból is kiindulhatsz. Képzeld el, hogy épp most nyertél meg $1 millió készpénzben. S hogy e pénzzel bármit megtehetsz, illetve megszerezhetsz. Mihez kezdenél először? Hová mennél? Milyen változtatásokat foganatosítanál az életedben? Ha teljes anyagi függetlenségnek örvendenél, mit csinálnál másképpen, mint jelenleg? Második. Írd le eszményi életstílusod. Képzeld el, hogy megvalósíthatnád a számodra eszményi, vagy tökéletes életvitelt. Az ország mely részébe költöznél legszívesebben? Milyen fajta céget választanál munkahelyednek, vagy milyen vállalkozást alapítanál és működtetnél a sajátodként? Milyen otthont rendeznél be, és milyen kocsit vennél magadnak? Mivel töltenéd az idődet, és hogyan élnéd a mindennapjaidat? Milyen kapcsolatokat alakítanál ki életedben? Harmadik. Tedd fel magadnak a kérdést, hogy mihez kezdenél, ha a mai napon megtudnád, hogy csak fél éved van hátra az életedből. Ha semmiféle korlát nem állna előtted, hogyan töltenéd el utolsó 6 hónapodat e földön? E kérdés egy másik megfogalmazása így hangzik. Mi az, ami igazán fontos számodra? Kivel töltenéd legszívesebben az idődet? Mit szeretnél véghez vinni? Mit hagynál hátra örökség gyanánt? Más szóval, mi az, amit igazán nagyra értékelsz? Melyek azok a dolgok, amelyek igazán értelmet és célt adnak életednek? Negyedik. Sorold fel életed összes aggodalmát és problémáját, majd írj mindegyik mellé egy-egy célkitűzést, mely az adott nehézség tökéletes megoldása volna. Ha például pénzgondjaid vannak, vess papírra egy célkitűzést, melyben világosan meghatározod, mennyit szeretnél keresni, mekkora vagyont óhajtasz felhalmozni, és mit akarsz elérni pénzügyi téren az elkövetkező 3-5 év folyamán. Ötödik. Vedd számba a családtagjaidat és az ismerőseidet. Ecseteld, milyen lenne a tökéletes viszony közted és életed fontos szereplői között, majd fogalmazd meg céljaidat, melyek révén az adott viszony kialakítható. Hatodik. Vess egy pillantást egészségi állapotodra. Írd le, mit jelent számodra a tökéletes egészség és fizikai kondíció, majd dolgozz ki egy tervet a kívánt egészségi állapot elérésére. Hetedik. Határozd meg, hogy pontosan milyen emberré szeretnél válni a szíved mélyén magánemberként, illetve szakmai tekintetben. Azután dolgozd ki személyes és szakmai fejlődésed, tanulmányaid és gyarapodásod tervét, mely segít az általad igazán csodált és nagyra tartott emberekhez hasonlatossá válnod. Ne feledd Goethe szavait, csak is azután lehet valamit, hogy te magad valaki lettél. Miután írásba foglaltad a célkitűzéseidet, sorold be őket az életed fontos területeire. Az emberek zöme ehhez alapvetően 6 kategóriát használ, de te tetszésed szerint alkalmazhatsz többet vagy kevesebbet is. Első. Pénzügyi és anyagi célkitűzések. Második. Családi és személyes célkitűzések. Harmadik. Az önfejlesztés és művelődés célkitűzései. Negyedik. Spirituális célkitűzések. Ötödik. Egészségügyi és kondícióval kapcsolatos célkitűzések. Hatodik. Társadalmi és közösségi célkitűzések. Ha a tőled telhető legjobb teljesítményt akarod nyújtani, az életednek kiegyensúlyozottnak kell lennie. Ez annyit jelent, hogy úgy kell kitűznöd a céljaidat az egyes területeken, hogy folyamatosan és fokozatosan haladj előre egy-egy számodra fontos projekttel.
Miután valamennyi célodat írásba foglaltad, következő lépésként állítsd őket fontossági sorrendbe. Válaszd ki a többivel szemben előnyt élvező célokat, és állítsd őket az életed egyes területeiről készített listáid élére. Ezután válaszd ki a második, harmadik, negyedik és a további helyekre sorolandó célokat. A célkitűzés folyamatának utolsó és talán legfontosabb lépéseként pedig válaszd ki azt az egyetlen és elsőrendű célt, mely az összes többinél nagyobb jelentőséggel bír számodra. Ez a sikered kulcsa. Az egyéni kiválóság kiindulópontja az a szellemi fegyelem, mellyel kitűzött céljaidat, rendszerbe szervezed őket, majd kiválasztod közülük az elsődleges fontosságút, vagyis a legfőbb általános célodat. E legfőbb általános cél az az eredmény, melynek elérése számos további célkitűzésed megvalósításához segít hozzá. E cél köré szerveződnek tevékenységeid, és rajta keresztül vezet az út összes többi célod felé. Ez teszi lehetővé számodra, hogy összes szellemi erőforrásodat koherens lézersugárként egyetlen dologra fókuszáld. Ha eme egyetlen cél felé kellő előrehaladást teszel, e teljesítményed már önmagában képes felruházni a kívánt, megingathatatlan önbizalommal. Ez az egyetlen célra irányuló intenzív összpontosítás nem könnyű ugyan, ám múlhatatlan fontossággal bír. Ahogyan Orison Swett Marden írta, a verseny bajnokai mindig is azok a férfiak és nők, akik képesek erejüket összpontosítani, akik addig mérik akaratuk pörölycsapásait az adott pontra, míg el nem érik a céljukat. Napjaink sikeremberei azok a férfiak és nők, akiket egyetlen mindent elsöprő eszme, egy rendíthetetlen cél, egyetlen feltett és eltökélt szándék hajt. Az álmaidra irányuló céltudatos összpontosítás felszítja a vágyaidat, és felerősíti érzelmi motivációdat a célod elérésére. Ez az intenzív összpontosítás működésbe hozza a vonzás törvényét, melynek hatására kezdesz olyan embereket és lehetőségeket az életedbe vonzani, akik és amelyek hozzásegítenek célod eléréséhez. Minél inkább a célodra fókuszálod gondolataid, annál uralkodóbbá és irányadóbbá válik egy célkitűzés életedben. Minél többet forgatod a fejedben, annál gyorsabban haladsz az elérése felé, és annál sebesebben közeledik hozzád maga a cél. Fő célodnak muszáj mérhetőnek lennie. Alapvető szabály, hogy amit le tudunk mérni, azt el is tudjuk érni. Tedd a célodat egyértelművé, mennyiségben is kifejezhetővé és objektívvá, s ha szükséges, bontsd fel kisebb részcélokra, melyeket egyesével sorra vehetsz. Fő célkitűzésedet egyúttal időhöz is kell kötnöd. Szabj meg egy határidőt a megvalósítására. Válasz észszerű, ám kihívást jelentő dátumot, és foglald is írásba. Ha hosszú távú, teszem azt 2-3 évet felölelő célról van szó, bontsd fel rövidebb időtartam alatt elérhető részcélokra, hogy utat során minden 30-60 napra jusson egy-egy mérföldkő. Dolgozd ki azon jutalmak rendszerét, melyekben az egyes részcélok teljesítésekor, illetve a fő célkitűzés megvalósításakor részesíted magad. A legmagasabb motivációs és teljesítményszintet akkor érheted el, ha minden egyes főbb célhoz egy komolyabb jutalmat kapcsolsz. A részcélok elérésekor pedig valami apróbb ajándékkal leped meg magad. A jutalom lehet egy éttermi vacsora, egy nyaralás vagy éppen szabadság. Lehet egy új kocsi vagy akár egy új otthon. Lehet olyan ajándék, mely egyaránt értékes a család minden tagja számára. Sokan úgy nyerik el a házastársuk és a gyerekeik támogatását és együttműködését, hogy olyan jutalmakat tűznek ki céljuk elérésének esetére, melyek az egész családnak szólnak. A jutalmak szórakoztatóbbá és izgalmasabbá teszik a folyamatot, és olyan belső hajtóerőként hatnak, mely a göröngyös útszakaszokon is átsegít. Mihelyt meghatároztad kisebb-nagyobb céljaidat, ki kell dolgoznod a megvalósítási terveiket, vagyis részletesen számba kell venned az egyes célok eléréséhez szükséges teendőket, majd fontossági és időrendi sorrendbe kell állítanod ezeket. Mi lesz a legelső teendőd? És mihez látsz majd másodszor? Mi a fontosabb, és mi az, ami ráér? Tégy minden egyes tevékenységet mérhetővé, és szabj hozzájuk határidőt.
Azután választ ki a legelsőként eszedbe ötlő teendőt, és láss hozzá az elvégzéséhez. Ha célokat tűzöl magad elé, terveket dolgozol ki, és haladéktalanul nekiveselkedsz a megvalósításuknak, te is a felnőtt lakosság ama 3%-ához fogsz tartozni napjaink világában, melynek sikere gyakorlatilag szavatolt. A célkitűzésekkel kapcsolatos egyik utolsó lényeges pont így hangzik. Ne kürtöld világgá a céljaidat. Sokan követik el azt a hibát, hogy túlságosan sokat beszélnek a céljaikról. A folytonos fecsegés szétforgácsolja erőiket és meggyengíti motivációjukat. Eltökéltségük meginog, s elveszítik azt az energiát és lendületet, mely csak úgy repítette volna őket céljuk felé, ha a fecsegés helyett a céltudatos tevékenységre összpontosítottak volna. Hadd ismertesselek meg egy egyszerű technikával, mely egyaránt átalakította a saját életemet, és mindazokét, akik valaha megpróbálkoztak az alkalmazásával. Mindössze a következőkről van szó. Szerezz be egy spirálfüzetet, azt a fajtát, melyet a suliban használnak jegyzetelésre. Felkelés után minden reggel ülj le a füzet elé, és fogalmazd meg a fő céljaidat jelen időben, mintha már is megvalósultak volna. Használj határozott és konkrét kifejezéseket, például ennyit és ennyit keresek, ezt és ezt valósítom meg, vagy ilyen és ilyen vagyok. Egyéb feljegyzéseket is vezethetsz a füzetben, ha úgy tetszik, ám a legfontosabb dolgod, hogy minden nap szakíts magadnak 5 percet főbb céljaid megfogalmazására és újrafogalmazására, anélkül, hogy visszautalnál az előző nap leírtakra. Valahányszor írásban megfogalmazod a céljaidat, egyre mélyebben vésed be őket a tudatalattidba, egyre hevesebben felszítod vágyaidat, és mind jobban megerősített hitedet. Működésbe hozod az összpontosítás, a vonzás és a megfelelőség szellemi törvényeit. Fókuszálod szellemi erőidet, és megszilárdítod abbéli bizonyosságodat, hogy célod igenis elérhető. Miközben nap mint nap újra meg újra leírott céljaidat, e célok egyre világosabbá és erőteljesebbé válnak, s mintegy saját lendületre tesznek szert. Ez a gyakorlat olyan mélyen bevési célkitűzéseidet a tudatalattidba, hogy az végül célkereső rakétaként ellenállhatatlanul és elsöprő erővel indít meg téged a megvalósításuk útján. Amikor pedig ez bekövetkezik, a jövőd sikere szavatolt. Miközben kibontakoztatod magadban életcéljait kitűzésének és megvalósításának e képességét, fokról fokra megingathatatlanná szilárdul bensődben az a fajta önbizalom, amely inkább a pozitív tudáson, semmint a pozitív gondolkodáson alapul. Ellenállhatatlanul haladsz majd tovább az utadon. Ez a hangfelvétel a Guruló Egyetem Kft. Kizárólagos tulajdona. A hangfelvétel a kiadó írásbeli hozzájárulása nélkül sem egészében, sem részleteiben nem sokszorosítható, vagy közölhető semmilyen formában és értelemben, elektronikus vagy mechanikus módon, beleértve a nyilvános lejátszást előadásokon vagy tanfolyamokon, bármilyen internetes közlést, rögzítést, vagy az információ rögzítés bármely formáját.